karácsonyi koncertünkön. Műsorunk első részében olyan kórusműveket szeretnénk énekelni, amelyek ebben az évben valamiért nagyon fontosak voltak nekünk, nagyon szép alkalmakhoz kötődnek. Tavasszal lélekhangoló, lélekemelő címmel Békés Csabán majd talán lehetett egy koncertünk, ebből idézünk fel egy művet. Az ősz folyamán a kórusnak egy kisebb csapata, egy kamarakórus Svájcban járhatott. Az ott elhangzott felsendő művekből is szeretnénk most néhányat ide megidézni, és már ahogy elhangzott, közel egy hónappal ezelőtt Berkesi Sándor Lisztdíjas karnagyúr volt a vendégünk, egy egész hétvégén át kurzust tartott nekünk, és hát innen is szeretnénk egy művet elénekelni önöknek. Elsőként fogadják szeretettel Mozart Ave Verum Corpus című motettáját, melyet halála évében utolsó egyházi műként komponált.